Szép napot kívánok! Ez itt az LG History. Egy nagyon híres várnál állunk, amit annak idején az inkák fedeztek fel és építettek fel. A mögöttem látható építményt egy idegen leszálló pályának tervezték annak idején. De nem bírta az űrhajókat, leborultak róla, ezért széjrombolták a várat az idegenek. Ennek járunk most utána, hogy vajon ez a tény, hogy az idegenek építették-e a leszállópályát vagy nem, itt Egerben. Ezt fogják ma megtudni önök ebben a műsorban. Fel is jöttünk ide, egy olyan helyre, amit az idegenek egy reaktorbunkerrel átszáznak. Valójában ezek idegen civilizációkat megszólító lézertornyok, melyek fölfel az ég fele lövelnek kifele mindenféle jeleket. Ezeket a jeleket feldolgozták az inkák, és rájöttek, hogy ez mindenféleképpen nem emberi készítmény. A reaktorbunker mellett találtunk egy nagyon érdekes képződményt. Ezek sátorra hasonlító lézercsúcsok. Ezek interferáltak és konvergáltak az univerzummal, melyek ugye teleportálták ide a lényeket. Ez még jelenleg nincsen kész, úgy látom az idegenek még dolgoznak rajta, de még megnézzük azt is, hogy ezeken a térkapukon, időkapukon miként vándoroltak, miként jöttek ide a Földre. Ugye ez a terület volt, amit előbb láttak, ahol leborultak az űrhajók. Természetesen ez oldhatta volna meg, vagy illetve oldotta meg a téridőugrással együtt a helyi pozícionálást. A következő helyszínekben talán megtudjuk, talán nem biztos, de megpróbáljuk felfedezni, hogy ez miért nincsen kész. Ezen képződmény egy űrhajónak a leszálló talpa. Ezt hagyták itt. Tehát valószínűleg tényleg leborultak az űrhajók, és nem arról van szó, hogy az űrhajók nem tudtak volna elszállni vagy felszállni. Leszakadt a talpuk, valószínűleg nagy gravitáció miatt. Ezek szerint valószínűleg puha testűek lehettek ezek az idegenek. És most fog kitérni arra nagyon lényeges dologra, hogy vajon az idegenek tudhatták, hogy hol jönnek, hiszen itt látható a nap, és két különleges hold. Ez valószínűleg nem a mi naprendszerünk, mert egyik a hold lehetne a másik. Valószínűleg egy olyan helyre jöttek, ahol a napnak két földje van. És valószínűleg térugráson keresztül jutnak el, egy hipertér alagúton keresztül, mert itt láthatunk, ez a konvergáló együttálló ovális. Ez mutatja meg valójában, hogy hogyan juthatnak el oda. Hogyan juthatnak el. Ez mai napig még azért rejtély számít. De megpróbálunk ennek is utána nézni. Hátha, sikerül. Idegen civilizációkat találtam. Valószínűleg ezek a puha testű fajok voltak, akik leszálltak ide, és megpróbálták megépíteni a téridőkaput, hogy előzönöljék a Földet. Valószínűleg ezek a sárkányfajzatok, sárkánygyík ősfajzatok lehettek azok, melyek megpróbáltak minket Földdel, hát mondhatnám az univerzummal egyelővé tenni. Egy megégett leszállópályára lettem figyelmes, valószínűleg itt próbáltak és itt csúsztak össze az űrhajók, és ezért próbálták ugye megépíteni a teleportáló helységet. Nézzék csak! Megégett palatetőket lehet látni, melyek hullámosan meggyűrődtek. Valószínűleg azért, mert bekapcsolták a hiperhajtóművet és berogyott a palatető. Valószínűleg ezért is építették, illetve építik a mai napig ezt a teleportáló kaput. Még egy érdekesség, merre figyelmesek lettünk. A leszállópályát ezeken az üzemanyagvezetéken töltötték föl, tehát valószínű kihasználták a Földben rejlő ásványanyagokat. Valószínű, hogy ezzel töltötték az űrhajóikat, mellyel hipertérre gyorsítva elhagyták a Földet. Végül is értelmes életjeleire lukadtunk ki. Íme az idegeneknek a formája. Vajon az előbbi gyíkok voltak az idegenek? Vagy eme furcsa arc nélküli, hát nem is tudom, hogy nevezzem, furcsa képződményű testű idegenek? Sok figura idegenek támadtak vajon meg minket? Vajon lólépésben közlekedtek? Erre sajnos nem tudjuk még a mai napig a választ. De minden esetre több részen keresztül ezt majd tagolni fogjuk. Az idegenek minden bizonnyal tehát itt jártak és itt járnak közöttünk. Sajnos ebben a részben nem tudtuk meg, hogy mikor jönnek vissza.